Egyszer majd, ha saját pénzen, saját lakásban, saját autón. Egyszer majd, ha nagyobb lakásban, nagyobb fizetéssel, nagyobb autón. Egyszer majd, ha saját vállalkozással. Egyszer majd, ha lakáskölcsön nélkül, autórészlet nélkül, önfeletten, szabadon, nagyobb térben, nagyobb világban. Egyszer egészen biztos. És akkor nagyon. Majd, ha gyerekünk lesz, majd, ha óvodás lesz, ha iskolás, ha középiskolás, egyszer majd, ha leérettségizik, csak nőne már, csak ne nőne már, egyszer majd küzdködjön vele valaki más. Majd, ha férhez adtuk, kis voltuk, lakást vettünk neki, majd a kisunokákkal, majd a nagyunokákkal, egyszer majd, ha eljönnek még, akkor aztán, de tényleg... Egyszer majd, ha jóval egészségesebben, talán már holnap csak lehessen, egyetlen kávéval, cigaretta nélkül, második sör nélkül, parizer nélkül, gyors fagyasztott étel nélkül, ízfokozók és szénhidrátok nélkül, egyszer majd bizony áfa nélkül, autó sietség nélkül, szűkre szabott munkaprogram nélkül, ha majd mehetni edzőcipőben, ha majd lehet bicikli utakon, ha majd közelebb is lesz uszoda, ha majd kényelmes ruhába, saját ritmusban, Óracsengő, iskolacsengő, telefoncsengő nélkül, igen. Ha már plusz kilók, plusz gondok, plusz mínuszok nélkül, és persze sivár csönd és porckopás nélkül. Tényleg. Egyszer majd. Ha újra szívritmus és alványzavar nélkül, nyugodtan, hátradőlve, újságba merülve, kiskertel, orgona orgonaillattal, egyszer, ha majd egyedül, Egyszer, ha mégiscsak veled, veletek, ugyanott, újra, de igazán, mint egy emlékes füzetben. Félbehagyott szerelmet, barátságot, mondatot, mozdulatot folytatva, és pontosan onnan, ahonnan akkor kellett volna. Egyszer, ha már angolul, franciául, németül, románul is jobban, bátran, gátlások nélkül, az utca emberével, probléma nélkül. Igeragozással soha nélkül autonómiába vagy anélkül, igavonással vagy anélkül, egyetlen tolvonással, bár jobb, ha anélkül. Egyszer majd, ha megszerelt csappal, mosogatógéppel, jó felfújt kerékkel, ha kikapcsolt tévével, ha nappali fényben, ha majd frissen meszelt lakásban, precízen, pontosan, szépen, ugyanakkor, ugyanazt, Ugyanúgy a világ mindenségben, ha majd nem kisebbségben, politikai korrektségben. Ha előtte meg lesz a kötelező nyaralás Horvátországban, és a sízés az Alpokban télen, esetleg sarkifényben, igen, akkor majd ki a nagy világba. Őrülten Normandiába, önfeletten Amerikába, vagy újra haza, végleg haza, ha mégis emigráltam. Igen akkor már mindig jó ruhába, és fog bejutetéssel. Végleges szűrtelenítéssel, könyvtári múzeumi szabad belépéssel, cipőhöz passzoló táskával, kétszer csengető postással, házhoz kiáró fodrásszal. És akkor majd visszaszólva, meggondolva, kimondva, és nem el vagy befordulva, akkor majd könnyedén, gyomorideg nélkül, lelkiismeret furdalás nélkül, összeszorított ajkak nélkül, unalom, megszokás, dac és viszkető tenyér nélkül, csalatkozás, szégyenpír és szégyenpad nélkül, lenyelt szavak és könnyek nélkül, megfelelni akarás nélkül, csak úgy, ahogy mi gondoljuk, lazán, lezserül, önkéntelenül, igen. Akkor majd jól megfogalmazzuk, hogy mi lenne jó. Hogy mi is kell nekünk. És aként cselekszünk? Utóbb vagy előbb? Holnap? Vagy holnap után?